Parga. Portugália legdélebbi régiójának egy eldugott gyöngyszeme. Hoppá, várjatok, ez mégsem lesz jó. Próbáljuk meg újra. Parga, Görögország. Áj, mennyivel jobban hangzik. Parga varázslatos, mediterrán hangulatot árasztó üdülővárosa Görögország északnyugati részén, a Jón-tenger partján található, a 13 tartomány közé tartozó Epirus régióban. Igoumenitszász kikötővárosától 45 km-re délre és Preveza városától 60 km-re északra vagyunk, mely városban egyébként a legközelebbi nemzetközi repülőtér is található. Ha valaki azonban közúton szeretne Pargába eljutni, annak a magyar határtól hozzávetőlegesen 1200 km-t kell leküzdenie. De vissza Pargára. Ez a festői, mindösszesen 2100 fős állandó lakosú település hiába a görög szárazföld egyik égköve, mégis az ide látogató turistákban azt az érzést kelti, mintha egy kis eldugott szigetre érkezett volna. A citrusültetvényekkel és olívaligetekkel borított hegyoldalra kapaszkodó kisvárosban mindent megtalálhatunk, ami egy romantikus és emlékezetes nyaraláshoz szükséges. Parga szűk, kanyargós, ódon hangulatú utcái igazi kis labirintus formának, amiben minden este jó elveszni. És ezt a város fölé magasodó velencei erődítmény koronázza meg. A tengerparti főutcán és a kikötő közelében az egymást érő helyi tavernák ízletes görög ételekkel és borokkal várják a betérő vendégeket, de aki a kisebb, hangulatos kávézókat vagy a panorámás koktélbárokat keresi, az sem fog a kínálatban hiányt szenvedni. Parga kikötője a helyi halászok és turisták kedvenc találkozóhelye, ahonnan számos hajókirándulás indul napi szinten, például Korfura vagy éppen a közeli Paxos és Antipaxos szigetekre, amit azt gondolom nem érdemes kihagyni, ha időnk és persze pénztárcánk engedi. Tartsatok hát velünk, és a következő percekben megmutatjuk nektek, hogy Pargán belül és annak környékén miket érdemes megnézni, milyen programok közül válogathatunk, hogy életre szóló emlékekkel térhessünk haza. Előtte azonban még egy gyors gondolat, hogy miért is készítettem nektek ezt a videót. Kalimera! Jó reggelt kívánok! Nos, ahogy ez a kis bevezető videóból is mostanra már kiderült számotokra, megérkeztünk Görögországba, azon belül is Parga meseszép városkájába. Az út ugyan fárasztó volt, így nem csak a kimerültség miatt, de az előttem elterülő városkép láttán is még keresem a szavakat. Mielőtt azonban belevágnánk a nyaralásba, szeretném nektek elmondani ennek az úti videónak az apropóját. Ezt az utat idén februárban foglaltuk le, és azóta folyamatosan kaptam a kérdéseket családtól, barátoktól, ismerősöktől, hogy hova is megyünk idén nyaralni. És mikor a válasz érkezett, kiderült számomra, hogy sokan közülük nem is hallottak még Pargáról, sőt, egyesek még csak nem is Görögország térképére helyezték volna a várost. Tartsatok hát velünk, és megmutatom nektek, mi hogyan töltöttünk el Pargán és környékén egy teljes hetet. A város éledezik, egyesek még a reggelüket fogyasztják békésen, egy előző este még nyüzsgő tavernában, míg mások kávéjuk mellett társalognak, vagy éppen élvezik a nyugalmat és a panorámát. Ami minket illet, mi helyi idő szerint 2024. június 18-án 10 órakor megérkeztünk Pargára, és szerencsére el tudtuk foglalni az apartmanunkat, ami egyébként a város nyugodtabb déli oldalánál helyezkedett el, kényelmes sétatávolságra a központtól és Parga két felkapott strandjától. A városnak egyébként 3 strandja van. A legkisebb part, a Piso Crioneri, ez rendelkezik szerintem a legvadregényesebb természeti környezettel, amit két oldalról magas sziklák fognak közre. Tőle nem messze találjuk a város fő strandjának számító Crioneri partot, mely közvetlenül a település szívében található, és végül, de nem utolsó sorban a vár túloldalán elterülő Valtos Beach, ami Parga legnagyobb méretű és legészakabbra fekvő városi strandja. Délután gyorsan kipakoltunk a szálláson, és elindultunk ebédelni. Egy cél lebegett a szemünk előtt, hogy végre ehessünk egy igazi, hamisítatlan görög giroszt. Találtunk is egy random helyet a városi kikötő mögött, és leültünk az első szabad asztalhoz, ügyelve, hogy az éppen alattunk sziasztázó macskát ne zavarjuk meg. Ekkora már annyira éhesek voltunk, hogy szerintem a sarat is megettük volna, de kivártuk türelmesen, míg elkészültek a rendeléssel. Hát, nem ez lett az instant kedvenc giroszos helyünk, azt elárulom. Ebéd után leugrottunk a központi Crioneri partra, hogy egy kicsit lehűtsük magunkat. Nem mondom, hogy meleg volt, de már most júniusban is vagy egy izmosabb naptejjel, vagy így lehetett csak kibírni a tűző napon. A víz azonban nagyon kellemes volt, mögöttünk pedig láthatjátok Parga ikonikussá vált templom szigetét, amit később megmutatunk majd nektek közelebbről.
És hát a rövid kis csobbanásunkat a part mögött található tavernában zártuk, a szintén nagyon várt görög kávésspecialitásokkal, amiket sok héggel és csodás kilátással szolgáltak föl. Egyeseknek hasznos infó lehet, hogy ettől a tavernától indul naponta 5 alkalommal a helyi kisvasút, aminek végállomása a parga mögött található Alipasa vára. Ez a körülbelül 2 órás program felnőtteknek 9, gyermekeknek pedig 6 euróba kerül oda-vissza. Ha nem béreltek valamilyen közlekedési eszközt, ne hagyjátok ki! És ha már közlekedés. Este elindultunk a városba, de előtte beugrottunk a szállástól 130 méterre található kölcsönzőbe, mert ha gyorsan és könnyen akarjátok felfedezni a környéket, akkor béreljetek motort. Interneten előre lefoglaltam egy 125 köbcentis robogót, ami kiváló műszaki és esztétikai állapotban volt, így bátran ajánlom a Herkules kölcsönzőt nektek. Persze, ha nincs rutinotok a motorozás terén, ne itt kezdjétek el a gyakorlást. A nap a város mögött már jócskán alávukott a horizont mögé, a motort a szálláson hagytuk, és még éreztünk magunkban annyi energiát és kedvet, hogy felfedezzük a szűk kis utcákat és sikátorokat. Pargának nappal is van egy sajátos bája és hangulata, és ezt már csak az esti órák atmoszférája tudja igazán überelni. Sétánk alatt megéheztünk, így egy helyi idegenvezető ajánlására beültünk a Taka-Taka Mam étterembe, és maradva a girosz vonalon kiadós és ízletes girosztálakat pusziltunk be, és így készültünk fel a második napunkra Pargán. Lilla még ébredezett, én már a kávémat szürcsölgettem, amihez társaságom is akadt egy bozótszöcske és egy macsek személyében. Reggelizni a parton szerettünk volna, így gyorsan összekaptuk magunkat, sisakokat fel, és útnak indultunk a közeli Lichnos öbölhöz, ami Pargától csupán 3,5 kilométerre található a főút irányában. Ha Lichnos kiépítettebb, középső részét preferálnátok néhány étteremmel, bárral és bérelhető napernyővel és nyugágyakkal, akkor a Porto Lichnos étteremnél kell egy balost venni, majd ezután lecsorogni a szerpentines úton egészen a parkolóig, de útközben van egy olyan nem hivatalos és idézőjeles kilátópont is, ahonnan Lichnos partjára lehet lesni, és ha nem vigyáztok, bizony leesni. A parkolóban kellemes meglepetés ért bennünket, mert nem kértek tőlünk pénzt a motorra, autóknak azonban 6 euró az egész napos parkolás díja. Ha azonban Lichnos elhagyatottabb, de kevésbé zsúfolt oldalához szeretnétek kiukadni, és nem akartok a süppedős, apró kavicsos parton végig sétálni a cuccotokkal, akkor az öböl keleti oldalánál található Agios Kyriaki falujába beérve kell szinte rögtön balra letérni a Babis tavernánál, és egészen a partig követni az utat. Ami minket illet, mi Lichnos nyugodt keleti oldalát választottuk strandolásra. Gyors napsátor állítás követően elfogyasztottuk a reggelinket a tűző napon, így alig vártuk, hogy a vízben legyünk. Az öbölben egyébként van lehetőség különféle vízi eszközök bérlésére, de találhattok a part mentén kis öltözőket, és édesvizes zuhanyzási lehetőség is igény szerint rendelkezésre áll. Most azonban a szavak helyett beszéljenek a képek, és megmutatom nektek Lichnost a levegőből és persze a vízből. Elérkezett az ebédidő, előtte azonban nem tudtunk a kísértésnek ellenállni, így ittunk egy frappét az egyik part mögötti tavernában, mellettünk pedig a helyi görögök sziasztáztak. Visszaérve Pargára a motort a szálláson hagytuk, és gyalog indultunk el egy közeli, egyszerű és igazán nagyszerű étteremhez. A Philippász névre keresztelt hely gyorsan a kedvencünké vált Pargán belül, bátran ajánljuk a helyet egy-egy egyszerű, de mégis laktató kajálásra. Ebéd után visszapattantunk a motorra, és a délutáni strandoláshoz a kevésbé ismert Agios Giannakis partot választottuk, ami Pargától kb. 4 órára és kevesebb mint 10 kilométerre található Agios Kyriaki települése után. Ha menet közben azonban az Avin nevű benzinkútnál jártok, akkor az azt jelenti, hogy hozzánk hasonlóan túljöttetek a lehajtón. Mentségünkre szóljon, hogy nem igazán volt név szerint kiírva a part, de másodjára már nem fogott ki rajtunk. Pár száz méter után fel is bukkant a célunk, és tudtuk, hogy ismét valami igazán jó helyet fedeztünk föl.
A helyi parkolóőr így sem kért tőlünk pénzt a parkolásért, és ezen a félreeső, vadregényes strandon minden volt, csak éppen tömeg nem. Lilla már a vízben búvárkodott, amikor észrevettem, hogy a reggeli szöcske havarom ide is követett, így átadva a helyet neki, én is a habok közé vetettem magam. Íme az Agios Giannakis öböl a vízből és a levegőből nézve. Késő délután, amikor a nap és a víz kellőképpen lefárasztott már minket, elindultunk vissza Pargára. Mit gondoltok, vajon bementünk még egyet sétálni a városba? Szerintem nem fogunk soha annyira fáradtak lenni, hogy ezt a látványt megunjuk. Úgyhogy amíg itt vagyunk, szerintem minden egyes este ki fogunk jönni. Az esti fényekben tündöklő Pargát ezúttal a fölötte elhaladó úton át közelítettük meg, így gyakorlatilag fentről lefele haladva tettünk egy nagy sétát egészen vissza a szállásunkig, érintve a vár bejáratát, ami ekkora már sajnos zárva volt. Útközben még engedtünk egy helyi kistermelő édes kísértéseinek, és egy jókora cukorsokkal zártuk a második napunkat, és pihentünk rá a harmadik napunkra. A harmadik napra egy igazán különleges helyet tartogattunk számotokra, amit mi is nagyon vártunk. Reggeli után még egy gyors megállót beiktattunk Pargán, hogy megtankoljuk a motort, mert egy laza 35 km állt előttünk. Miután a Moci jól lakott, a már előzőleg többször is bejárt úton robogtunk végig, de ezúttal letérők nélkül haladtunk az E55-ös főútig, ahol Preveza és Lefkada szigete felé vettük az irányt, hogy eljussunk az Acheron folyóhoz, ami egyébként az Epirus régió legjelentősebb folyója, és a Pindos hegység lábánál lévő sziklákból születik a szárazföld belsejében. A főúton haladva nagyjából 8 km után már feltűntek az első, az Acheron forrásvidékét jelző táblák, és Mezopotámosz falujánál tértünk le az E55-ről. A faluba beérve azonban megláttunk egy kávézót, és beiktattunk egy pihenőt, mert Görögországban egy jó nap nem indulhat egy jó frappé nélkül. Egészségedül! Rövid kávészünetünket követően haladtunk egyenesen Gliki települése felé, néhol a Pindos hegység tűnt fel a háttérben, néhol pedig utunk kristálytiszta patakokon vezetett keresztül, de végül reggel 9:30 magasságában elértük célunkat. Ami a parkolást illeti, az autókat és motorokat ingyenes, árnyas parkolóban tudjuk letenni a folyó mindkét oldalán. Ne kérdezzétek miért, de mi a motort a szinte még üres parkolóban egy szimpatikus kuka mögötti területen hagytuk pihenni, és rögtön elindultunk a csobogás irányába. Sziasztok, jó reggelt kívánok! Megérkeztünk az Acheron folyóhoz, mint láthatjátok, itt állok a vízben, ami hát enyhén szólva sem mondható kellemesnek, borzasztóan hideg a víznek a hőmérséklete. Az útunk egy darabon egyébként kiépített ösvényeken fog zajlani, viszont lesznek olyan szakaszok, ahol bizony bele kell majd gázolni a vízbe, sőt, hogyha valaki leginkább szeretne fölmenni az Acheron folyónak a forrásvidékén, lesznek olyan helyek, ahol majd meg kell mártoznunk akár nyakig is a vízben. Vágjunk is neki a túránknak, előtte azonban néhány hasznos információt megosztanék a folyóról. Az Acheron egy Görögország szerte is legendás folyó, és az ókori mítoszokban az alvilág folyójaként is többször szerepel, megemlítette Homérosz, Vergilius vagy akár Dante is. A görög mitológiában a fájdalom folyójaként is ismert, és a holt lelkek ezen keresztül keltek át az alvilágba, akiket Káron a révész szállított deregéjével. Az Acheron folyó egy másik híres görög mitológiai alakhoz is köthető, aki nem más, mint Achilleus. Achilleust a történelemkönyvek általában így jelenítik meg, de sokaknak a név hallatán lehet inkább ez a karakter fog beugrani. A történetet szerintem mindenki ismeri, az újszülött Achilleust anyja a folyó vizébe mártotta, hogy sérthetetlenné tegye, ehhez azonban a sarkánál fogva tartotta a csecsemőt, melyet a folyó vize nem ért, így ez maradt Achilleus egyetlen sebezhető pontja. A mitológiáról most evezünk vissza a valóságba, és induljunk el felfedezni a folyót. Két dolgot semmiképpen ne hagyjatok otthon, fürdőruháitokat és persze az elengedhetetlen vízicipőt, ami nélkül igencsak szenvedős lenne a túra néhány méter megtétele után. Átérve a túlpartra láthatjátok, hogy a folyó alsóbb szakasza alkalmas, lightosabb vadvízi evezésre is, de minket inkább a folyó felsőbb szakasza érdekelt.
Egy darabon még a szárazföldön tudtok haladni, illetve van néhány szűkebb fahíd, ahol nem fogtok beragadni, ha elég korán érkeztek, de úgy tűnik voltak nálunk lelkesebb versenyzők, akik már most visszafele jöttek, és hát... Van még valaki? Folytatva utunkat először egy őserdőben éreztük magunkat, de rövidesen nem maradt más választásunk, és kénytelenek voltunk a vízben gázolva tovább haladni. Az Acheron folyó egyébként természetileg is különleges, melynek vízhozama állandó, így a nyári, szárazabb hónapokban sem kell félnünk attól, hogy kiszáradna, ugyanis az azt tápláló számos forrás sokszor a sziklák alól bugyog fel, és tényleg az embernek az az érzése támad, hogy a víz egyenesen az alvilágból tör a felszínre. Most azonban helyettem hagyom, hogy a képek meséljenek. Eddig ez volt a legdurvább szakasz. Nem a mélysége, hanem a sodrása miatt. De megcsináltuk! Induljunk el vissza. A visszaút szerencsére már könnyebb volt, hiszen nem kellett az árral szemben úsznunk, és hogy még könnyebben fennmaradjunk a vizen, még az üres gyomrunk is rásegített. Nem volt nagy a szembeforgalom, és néha még furcsa és bevállalós túrázókkal is találkoztunk. Felemelő érzés volt csak úgy minden erőfeszítés nélkül sodródni azokon a helyeken, ahol egy órával ezelőtt még küzdöttünk, mint malac a jégen, de minden percét megérte ez a kirándulás. A kezdeti szakasz pedig egy könnyed levezetés és rákészülés volt az ebédre, amit a folyó partján található étteremben fogyasztottunk el. Ebéd után visszapattantunk a motorra, irány a tenger és Amúdia települése, ahova kb. 25 perces út vezetett. A motort a tengerpart mögötti parkolóban hagytuk, és egy gyors jégkrém után megnéztük a kikötőt az Acheron torkolatánál, hiszen ez az a hely, ahol a folyó a tengerbe ömlik, és innen indulnak a kb. 1 órás hajókirándulások is felfelé a folyón. Amúdia hosszú, lassan mélyülő, homokos tengerpartja nem feltétlen fogja a könnyű búvárkodás szerelmeseit rabulejteni, de családoknak és kisgyerekeseknek tökéletes választás lehet csak úgy, mint nekünk volt, hogy kipihenjük magunkat, és a naplementét követően visszarobogjunk Pargára, rákészülve a 4. napunkra. 2024. június 21-ét írunk, és a nyári napforduló másnapján arra gondoltunk, hogy a rövidülő nappalokat egy egész napos Paxos-Antipaxos hajókirándulással ünnepeljük meg. Erre a programra a választásunk a Marco Polo hajóra esett, és a részviteli díjat 3 nappal korábban az első esti sétánk alkalmával fizettük be a hajó fedélzetén. A túra díja 35 euró volt fejenként, és utólag azt mondom, minden centet megért ez a program. Ha valaki nem akar egy egész napos túrát, vagy nem szeretne autót, motort bérelni, akkor a kikötő bejáratánál rögtön balra egy kis bódénál a Parga környéki strandokra tudtok menetrend szerinti hajójegyeket vásárolni, de 5 euróért átvisznek a Panagia templom szigetre, vagy 16 euróért akár az Acheron folyóhoz is. A Marco Polónál egy páran már gyülekeztek, és rövidesen meg is kezdődött a beszállás. Jegyünket a kapitány személyesen ellenőrizte, és elfoglaltuk helyünket fent a kapitányi híd előtt, ügyelve arra, hogy árnyékban legyünk, és ne a tűző napon égjünk rommá utunk során. Pár percig még tudtunk a reggeli fényekben pompázó Pargában gyönyörködni, majd vasmacska fel, és elsőként futott ki a hajónk a kikötőből, aminek a kapitány szemmel láthatóan nagyon örült. Később ennek lesz jelentősége, illetve már most felhívnám a figyelmeteket, hogy a Marco Polónál mit jelent egy teltház, és mit jelent a szomszédos Captain Hook hajónál. Ha valaki szereti a heringpartit, vagy hogy egy félórás fürdőzős megállóhelyen 10 percet kelljen várni, hogy lejussatok a hajóról, akkor a Captain Hook kitűnő választás. Pár perccel később már nyílt vizeken jártunk, és Parga egyre csak távolodott tőlünk, miközben a horizonton már egyre jobban kivehetővé vált első megállónk, Antipaxos szigete. Egyenesen, teljes gőzzel haladtunk előre, majd a kapitány hirtelen irányt váltott, és egyfolytában nyomta a hajókürtöt. Azt hittük, valami gond van, majd egyszer csak megpillantottuk az irányváltásunk okát.
Soha nem láttam még élőben delfineket természetes közegükben, de már így a távolból is hatalmas élményt jelentett nekünk. Nem tudtam, hogy ezt lehet még fokozni, majd egyszer csak a hajóóránál gyülekeztek az emberek. Miután különleges díszkíséretünk utunkra engedett minket, szinte alig volt időnk feldolgozni az élményeket, a Marco Polo lassítani kezdett, és visszafogott tempóban közelítettük meg Antipaxos szigetének egyik legszebb partját, a Mezobrika strandot. Elképesztően gyönyörű volt a víz színe, és még a kapitányunk is úgy mutatta be ezt a partot, hogy Welcome to the Greek Caribbean. Említettem, hogy lesz jelentősége annak, hogy elsőként tudtunk indulni Pargáról, mert rajtunk kívül még egyetlen turistahajó sem volt az öbölben az érkezésünkkor. 1 órát kaptunk a fürdőzésre, de most helyettem beszéljenek a képek. Lilla már a vízben, én pedig követtem őt a rövidebbik úton. Sajnos gyorsan eltelt az első megállóra szánt időnk, és közben a Captain Hook is megérkezett az öbölbe, így indulnunk kellett tovább. Apró figyelmesség a Marco Polo részéről, hogy aki akart, az édesvízzel le tudott zuhanyozni a fedélzeten. Átadtuk a helyünket egy újonnan érkező csapatnak, és következő megállónk a Paxos szigetének nyugati oldalánál található kék barlang volt. Itt azért már voltak hullámok, hisz nyugatra már csak az olasz csizma volt a legközelebbi szárazföld. Eleinte még távol hajóztunk Paxostól, de ez hamarosan megváltozott olyannyira, hogy néha már szinte karnyújtásnyira voltunk a szikláktól és a kisebb-nagyobb barlangok bejáratától. Körülbelül fél óra hajókázás után el is értük második megállónkat, és az öbölben nem lehetett nem észrevenni azt a gigászi méretű kék barlangot, aminek bejáratát pár perc múlva el is értük. A kapitány egészen bevezette a hajót a barlangba, már amennyire az árbócunk engedte azt, majd horgonyt ki, és mindenki úgy ugrált a hajóról a hűs tengerbe, mintha nem lenne holnap. Ez a barlang nem csak a mérete miatt mondható különlegesnek, de a bátrabbak át is úszhatnak rajta. Egyik bejáraton be, a másikon pedig ki. Persze ennek a kísértésnek mi sem tudtunk ellenállni. Egyáltalán nem volt még kedvünk tovább indulni, de a Hook kapitány benépesült fedélzetével ide is követett minket, így másodjára is könnyes búcsút vettünk tőlük, és délnek tartva ismét útra keltünk, utolsó megállónk Gaios települése felé, ami egyébként Paxos fővárosa a keleti oldalon. Az idevezető útunk sem telt unalmasan, hiszen a Marco Polo legénysége egy kiválóan megírt kotta szerint bevont minket egy kis sirályetetésbe, akik már nagyon vártak minket, vagy inkább az általunk dobált elemózsiát. Jobbra a távolban ott volt valahol Parga a szárazföldön, de mi még inkább előre tekintettünk, hiszen Gaios 2200 fős állandó lakosú városa hamarosan felbukkant előttünk a Pargához hasonló, velencei stílust idéző épületeivel és szűk utcáival. Maga a főváros egyébként egy természetileg is látványos helyen fekszik, ugyanis a településsel szemben igencsak közel 2 zöldellő sziget is található. Egyik kölyükön 2 kis templom mellett egy velencei erőd romja is megtalálható, mely évszázadokkal ezelőtt védte a várost. A kis szigeteknek köszönhetően a tenger csatornaszerűen öleli körbe a várost, melynek kikötőjében a Marco Polo is hamarosan megpihent. A hajóról a legnagyobb délutáni hőségben szálltunk ki, és mivel elérkezett az ebéd ideje, a kapitányt kértük meg, hogy ajánljon egy jó kis éttermet. Gondolkodás nélkül jött a válasz, és kellő magabiztossággal irányított minket a Vasilis étteremhez, ami egy körülbelül 4 perces sétára volt Gaios főterétől. Mindketten muszakát rendeltünk, amit nagyon gyorsan készítettek el, és egyszerűen isteniek voltak az ételek.
Ebéd után megnéztük a szűk kis utcák boltjainak kínálatát, a velencei hangulatot árasztó lakóházakat és sikátorokat, majd az egyik kikötő mögötti kávézóban engedtünk a hűs csábításnak, és ittunk egy-egy jeges kávét. Ezután a partmenti sétányt követve 6-7 perc alatt el is értük a Gályoshoz legközelebb eső strandot, ahol Lilla megmártózott, majd nem sokra rá már ismét a hajón találtuk magunkat, hiszen a Marco Polo pontban 4 órakor elindult vissza Pargára. Amint elhagytuk a csatornát és nyílt vízre értünk, a legénység vitorlát bontott, szeltük a habokat, és kicsivel több mint 1 óra után már a Parga fölött magasodó várat csodálhattuk meg a Valtos Beach felől. A kapitány bevezette a hajót az öbölbe, hogy egy kicsit reklámozza magát, majd csavart még egyet a túra végén, és Parga kikötőjét egy nem mindennapi útvonalon közelítettük meg, kihasználva a Marco Polo adottságait. Elhaladva a templomsziget mellett rájöttünk, hogy ez a 8 óra is elég volt ahhoz, hogy Parga bizony hiányozni kezdjen. Este még letoltunk egy gyors sétát a városban, és Szirtakival fordultunk rá az 5. napunkra. Kalimera! 22-én a reggelink elfogyasztása után egy talán kevésbé ismert kilátóponthoz vinnénk el benneteket, ahonnan az Alipasa várán kívül persze, de csodás kilátás nyílik Pargára. Ez a hely pedig nem más, mint az Eleni kápolna, ami Pargától délre található fenn a hegyen. Bár motorral időben nem tűnt soknak, mégis az út meredeksége és egy idő után sajnos a minősége miatt úgy döntöttem, hogy jobb nem kísérteni a sorsot, és az utolsó pár száz métert gyalog tettük meg. A nem túl jó minőségű ösvény volt, hogy árnyas olajfaligeten vezetett keresztül, és volt, hogy itt-ott Parga bukkant fel a bokrok között, de az utolsó pár métert szerencsére már kikövezett úton tettük meg, és végül elértük célunkat. Egyikünk sem tudta megállni, hogy a harangot ne kongassuk meg, és mivel a kápolna ajtaja nyitva volt, oda is benéztünk, és másokhoz hasonlóan írtunk a kis füzetbe pár sort emlékül. A templom előtti teraszról is pazar volt a kilátás, és pont láttuk fentről, ahogy a Marco Polo ismét elsőként hagyta el Parga kikötőjét. A kápolnától jobbra egyébként egy kis ösvényen pár méter megtétele után ez a látvány tárult elénk. Szerintem ne hagyjátok ki. Hát ez a kilátásunk innen föntről. Nagyon fárasztó volt, de azt gondolom, hogy megérte ide följönni. Úgyhogy aki érez egy kis bátorságot magába, azt mondom, hogy vágjon neki, de nehéz lesz az út fölfele, arra készüljetek fel. Alig vártuk, hogy visszaérjünk a motorhoz, mert benne felejtettük a vízünket, majd visszagurultunk a szállásra, átöltöztünk, strandcuccot felkaptuk, motort újfent beröffentettük, és indultunk az Ajos Sostis partra, ami Pargától nem egész 9 kilométerre található. Útközben a Pargát az Alipasa várával összekötő kisvasút lassított minket pár percig, majd sikerült megelőzni, és robogtunk tovább Antusza városa felé, mely település egyébként az Alipasa vára alatt terül el, és itt fedeztük fel azt az éttermet, ami később kétségtelenül a kedvencünk lett. Áthaladva a városon először az út szűkülni kezdett, majd átváltott földútra. Általános tapasztalat, hogy minél rosszabb minőségű út vezet egy parthoz Görögországban, az nagy valószínűséggel annál csodálatosabb és vadregényesebb lesz. Hamarosan el is értük a célunkat, és egy árnyékos helyen hagytuk a motort. Ez a partszakasz nem csak a szépségével és érintetlenségével varázsolt el bennünket, de a hely különlegessége, hogy egy nagyobb sziklából levált, kisebb szikla alkotja azt a természetes hasadékot, vagy inkább átjárót, ahova a görögök egy csodás panorámájú teraszt építettek ki, és itt található a partszakasz névadójának számító kápolna is, amit szintén nyitva találtunk. Itt eltöltöttünk pár percet, majd elindultunk a strandra. Az utolsó méterek is tartogattak még némi kihívást, és hosszas keresgélés után pont sikerült egy szabad helyet találnunk a parton a napsátornak. Elérkezett az ebédidő, így visszamentünk Antusza falujába, és betértünk az Oázis névre keresztelt étterembe, amit kimondottan hangulatosnak találtunk. Hatalmas fák árnyékában és frappéink társaságában vártuk, hogy kihozzák az ételeket, amikre nem is kellett sokat várni, és érkeztek is. Lilla stifádót rendelt, ami egy hagymával párolt paradicsomos egytálétel marhahússal, a féleg görög pörkölt, én pedig maradtam a jól bevált szuflakinál, és a látványnál már csak az íze volt jobb. Ebéd után kemény 350 métert tettünk meg, hogy megnézzük a helyi vízesést. Nem tudtuk, hogy a lépcsőn leérve mit fogunk
tudtunk találni, de azt láttuk, hogy a vízesés megtekintéséhez csupán fogyasztanunk kellett a Philoxenia szálloda medencés bárjában valamit. Elnézve a környezetet, mintha az étterem után egy másik oázisba csöppentünk volna, és hát itt sem volt kimondottan nagy tömeg, amit egyáltalán nem sajnáltuk. Élveztük az életet, az italokat, a hűs medencét és persze a kilátást Pargára, majd a bartender srác segítségével elmondhattuk magunkról, hogy megvan a kulcs a vízeséshez. Először kicsit furának találtuk ezt a kulcskiadós dolgot, de lehet aznap mi voltunk az első érdeklődők, ki tudja. A táblákat követve pár perc után megtaláltuk a lezárt kaput, de hát a kulcs birtokában totál VIP vendégeknek éreztük magunkat. A nyári száraz hónapokban a kevés vízhozam miatt nem éppen a Niagara fogadott minket, de élménynek a medencével és a kilátással együtt nagyon egyben volt szerintünk. Útban vissza a szállásra még egy naplementés csobbanás a Valtoszon, és jöhetett is a 6. napunk. Jó reggelt! Sziasztok! Elérkeztünk az utolsó előtti teljes napunkhoz, de még nagyon sok mindent szeretnénk nektek megmutatni ebben a 2 napban. Most a terv az, hogy át fogunk úszni a Panagia templom szigetre, előtte azonban reggelizünk és kávézunk egyet. A reggelink elfogyasztása után egyből elindultunk Parga fő strandja, a Crioneri felé, hiszen aki úszva szeretne a szigetre átjutni, annak itt érdemes nekivágnia ennek a kb. 80-100 méteres távnak. Persze, aki nem akar vagy nem tud úszni, azt 5 euróért átviszik és vissza is hozzák hajóval a kikötőből, de lehet bérelni akár vízibiciklit is. Egyik pillanatban még a szárazföldön voltunk, a másikban pedig már a templomsziget egyetlen kis árnyas partján találtuk magunkat. A kilátásért azt mondom, mindenképpen érdemes ide átjönni. És ha már itt vagytok, akkor fél-1 órát simán rá lehet szánni a sziget felfedezésére. A lépcsőn felfele haladva, ha balra fordultok, akkor egy kis idő után fogtok találni egy kisebb kápolnát, ahonnan a Crioneri partot tudjátok megcsodálni. A Panagia sziget egyébként egy 250 méter hosszú földdarab, aminek szélessége 10 és 50 méter között váltakozik, két szélén pedig sziklás dombokat találunk, úgyhogy érdemes ide vízicipőt hozni. A lépcsőnél azonban, ha jobbra fordultok, akkor nem kell sokat sétálni, hogy eljussatok a sziget fő templomjához, melyet Szűz Máriáról neveztek el. Találunk itt még különálló harangtornyot, egy kis mólót, de az előkertben akár romantikus esküvőket vagy keresztelőket is szoktak tartani. A templomon túlhaladva fel lehet menni arra a dombra, aminek a tetején 2 dolgot fogtok találni: csodás panorámát és ókori romokat. Fél óra után elindultunk vissza a partra, és az első méterek lefele azért tartogattak némi kihívást. A Panagia strandján még úszkáltunk egy keveset a halakkal, majd megéheztünk, és hogy nem újfent a Philippas étteremben ebédeltünk egy-egy giroszt. Délután visszapattantunk a motorra, és ellátogattunk a Sarakiniko névre hallgató tengerpartra, ami Pargától mintegy 12 kilométeres és 20-25 perces távolságra található. A parttól 800 méterre az út ketté válik, de aggodalomra semmi ok, hisz mindkét irány a strand széleinél található parkolókhoz vezet. Mi ezúttal a déli oldalra vezető utat követtük, és a motort az Alex Bar mögötti területen parkoltuk le. Ez a bár egyébként tökéletes választásnak bizonyult egy kis délutáni lazításra és kávézásra, és a part népszerűségét mi sem bizonyítja jobban, hogy itt már azért nyüzsgő életet talál az ember, annak ellenére, hogy csak egy maroknyi bár, étterem és szállás van a part közelében. Itt már aki akar, az természetesen nyugágyat is tud bérelni. Pont mikor itt jártunk, akkora hullámok voltak, hogy az első sorban lévő ágyakat kis túlzással, de szinte elmosta a víz. Mi viszont nagyon élveztük a vizet és a hullámokat, de csak 1 órát tudtunk maradni, mert az utolsó előtti naplementénket az Alipasa várából szerettük volna megcsodálni, előtte azonban még vissza kellett menni a szállásra, lefürdeni és átöltözni. Este 7 óra magasságában érkeztünk ide, és már meg sem lepődtünk azon, hogy az egész várban szinte csak mi voltunk. Egy biztos, ha Pargán jártok, az Alipasa vára egy kihagyhatatlan látnivaló. A vár csupán 6 kilométerre található Pargától, és manapság már csak Antusa faluja fölött őrzi lenyűgöző panorámáját, de nem volt ez mindig így, hisz Alipasa várát az 1800-as évek elején építették a törökök a környék védelmének érdekében. A környező dombokon szinte mindenhol sűrű növényzet zöldel, mely Parga térségére és az Epirus régiójára egyaránt jellemző. A várba történő belépés a pargai várhoz hasonlóan szintén ingyenes, így nyitvatartása folyamatos, és annak látogatása saját felelősségre történik, így egy-két helyen bizony érdemes vigyázni, hogy hova lép az ember.
A naplemente és a kilátásunk Pargára egyszerűen csodálatos volt, és az onnan kisvasúttal érkező embereknek átadtuk helyünket, mert várt a kedvenc éttermünk, az Oázis, aminek étlapján volt még mit kóstolni, és annyit elárulok, a választásunkkal most sem fogtunk mellé. Az étteremből kisétálva láttuk, hogy a gyerekek a Szent János napi hagyományoknak megfelelően mágiákat ugráltak át az utcán, mely a tisztulást és megújulást szimbolizálja, Pargán pedig hatalmas ünneplést tartottak ezen alkalomból, és a Nyizsgő kikötőben és főtéren volt koncert, tánc és mulatság. Hát így fordultunk rá az utolsó, teljes napunkra Pargán. Jó reggelt! Utolsó teljes napunk reggeliét a kedvenc pékségünk teraszán fogyasztottuk el, amikor is olyat láttunk, amit az elmúlt egy hét alatt egyszer sem. Felhőket. Na nem mintha megijedtünk volna, mert fél óra múlva már hétágra sütött a nap, felhők pedig sehol, mi pedig ismét a minap meglátogatott Sarakinikó parton csilleltünk, csak ezúttal a másik végében található bárban. Ez az az oldal, ahova a Pargáról érkező transferhajók is kikötnek. Megérte ide visszajönni, mert ezúttal egy nyugodt többől fogadott minket a kék szinte minden árnyalatával. Nagyjából 2 órát töltöttünk itt, és még ebéd előtt elindultunk Szivótába. Ez az egykoron bájos halászfalu Pargától 30 km-re található északra, és mára a nyaralók egyik kedvenc települése lett, köszönhetően hangulatos kikötőjének, a mögötte található számos tavernának és takaros tengerparti sétányának. Szivótát remek fekvésén kívül a város körülölelő több kisebb sziget és félsziget teszi egyedivé. Mielőtt azonban elindultunk volna a különleges Bella Vraka strandra, még sétáltunk egyet a belvárosi utcákon, és betértünk megebédelni az Apenanti étterembe. Kajálás után átrobogtunk a félsziget túlsó felére, majd gyalog közelítettük meg a partot a kis privát üdülőházak között. A Bella Vraka strand érdekessége, hogy a közeli sziget és a szárazföld között egy kis homokpad alakult ki, így a szigetre az árapálytól függően eltérő mélységű vízben sétálhatunk át. Átérve a túlpartra egy minden oldalról védett öbölben találtuk magunkat, pár perc múlva pedig már a vízben voltunk. Ja, és még valami. Ha esetleg elmennétek ehhez a mobil koktélbárhoz venni valamit, akkor érdemes elpakolni a kajátokat, mert a helyi benszülöttek gátlástalanul fogják azt felzabálni. Utolsó pargai esténken még bementünk egy nagyot sétálni a városba, és a vacsoránk után Parga egyik legszebb panorámájú koktélbárjából, az Avokádóból gyönyörködtünk a tájban, idéztük fel az elmúlt napok élményeit, és szinte a teljesen kihalt utcákon hazasétálva fordultunk rá az utolsó napunkra. Hazaindulásunk napján a transferünk csak délután 4 óra körül jött értünk, így van még időnk megmutatni nektek Parga velencei várát, aminek megtekintése nélkül garantáltan nem lenne teljes a nyaralás. A várat település északi részén egy kis félszigeten terül el, ahová mindkét oldalról egy-egy gyalogút visz fel. Mi a reggeli órákban Parga kikötőjétől kezdtük meg a túrát a város szűk sikátorain keresztül. Ekkor még a boltok többsége zárva volt, de legalább tömeg sem volt felfelé. Ja, és egy jó tanács. Miközben felfele gyalogoltok, velem ellentétben... meg. Léci, nézzetek a lábatok elé. 10-15 perc elteltével már fenn is voltunk a bejáratnál, és a vár kapuján beléphettünk, amit reggel 9 és este 8 óra között tartanak nyitva. A pargai vár szinte egész területe bejárható és látogatható, de csak saját felelősségünkre, melyre a bejáratnál egy külön tábla is figyelmeztet. Sok lépcsőnél nincs korlát, és hát az ösvények minősége miatt a papucs viselése kerülendő. Napszórástól azonban nem kell tartanunk, mert hatalmas fák adnak árnyékot, amiken kabócák százai ciripelnek a kánikulában. A várfal sarkáról Parga egyik legszebb panorámája tárul elénk, átérve a vár túlsó felére pedig a Valtoszpart öblét csodálhatjuk meg.
Nos, az egyhetes pargai nyaralásunk és ezzel együtt ennek a kisfilmnek a végére is értünk. Én köszönöm nektek, hogy végignéztétek ezt a videót, és bízom benne, hogy hasznosnak találtátok. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nekem és a YouTube algoritmusának nyomjatok egy lájkot, ha pedig úgy érzitek, hogy másokat is érdekelhetnek az itt elhangzott és látott dolgok, akkor ne felejtsétek el a videót megosztani másokkal is. Ha pedig valamit kihagytam volna, amit szerintetek érdemes lenne még megnézni Pargán vagy annak környékén, akkor azt írjátok meg kommentben. Addig is a viszonthallásra, a viszontlátásra, és remélem találkozunk egy következő nyaraláson.